Budáról röviden és töveden csak annyit szeretnék mondani. Nagyon sokan leszünk, nagyon hamar megvan a baj. Mindenki légy szíves, figyeljen egymásra. Ha valaki állatkodik, arra szóljatok rá szó-szól nélkül. Mert nem az a fasz a gyerek, aki csak húzza a gáz, mert ráütötted az 5 éves gyereket, az is el le tudja nyelezni, hanem az a lényeg, hogy a motort meg tud tartani. És másokban ne tegyék át. Remélem ez menni fog mindenkinek. Nem szeretnék senki se a rendőrségre járni, tanúskodni, vagy bármilyen, hanem azt szeretnénk, hogy egy normálisat tudjunk együtt durulni ezen a fasz időben. Köszönöm ezt előre is. Az első tankolásunk az 70 km múlva lesz. Elmegyünk a homokbányától visszajövünk, ott be fogunk menni egy faluba. A faluban semmiféleképp ne húzzátok a motort, hanem csak szépen kotyogjon a motor alattunk, hogy még minden, semmiféleképp ne legyen az, hogy az egész falu azt hallja, hogy dübörög mindenki. Köszönöm ezt is előre. A másik, onnan, ha megvan a tankolás, visszajövünk szépen erre felé, érintőlegesen bemegyünk. Babgulyás csárdán átmegyünk, ott keresztezünk majd egy köves utat, a főutat, az 51-es. Ott elmegyünk a crosspályánál. Tartatok igényt arra, hogy megálljuk a crosspályánál? Igen. Jó, akkor a crosspályánál megállunk. Utána, hogyha... Azt is vegyük figyelembe, hogy a crosspályánál csak annak a függvényében tudunk megállni, hogy akik szóltak a kajás poszthoz hozzá, azoknak én leadtam a rendelését annak a nevére, aki hozzászólt és azt, amit hozzászólt. És azt ő fogja tudni átvenni, vagy azt a nevet fogják majd mondani. Kártyával, bankkártyával ugyanúgy ki tudjátok fizetni majd mindenki külön-külön, nem kell egybe. Következő. Natura 2000 területen itt fogunk menni. Ez egy para rész úgymond, de semmi rendőr nincs. Csak annyi, hogyha videózunk, vagy bármi van, akkor ne nagyon legyen az, hogy az anonimitást őrizzük meg. A másik, mondtam, hogy az első nagy megállónk az a homokbánya. Ott a homokbányát azt megvették és magántulajdonban van. Hogyha bármiféle mozgás van, vagy kijönnek onnan, mennünk kell, szóval ott nem is nagyon kéne időznünk. Tudom, hogy az egészben a legnagyobb flash, hogy ott vagyunk, kibaszottul húzhatjuk, de megvan ennek is az időhatára. Lényegében ennyi, figyeljünk arra, hogy ne maradjunk le, tartsuk a sort, és hogy mindenki zökkenőmentesen tudjon maradni. Ne az legyen, hogy az eleje megy, és a hátulja pedig lemarad. Ha valaki lemarad, azt még most közé teszem az eseményen a telefonszámomat, oda tud írni valaki, hogy lemaradtak, hol maradtak le, és akkor utána valamiből majd előkerítjük az embert. Sziasztok srácok, Attila vagyok a Samsung Crew-ból. Ma Dél-Magyarországon vagyok egy enduro túrán. Kértem a többieket, hogy hagyjanak itt. Ne kelljen a rendszámokat és arcokat takarni, úgyhogy hamarabb elindultak, úgy megyek utánuk. Tú, mintha köd lenne. Csak a kamerából beszélek, jó? Mivel úgy felverték, úgy gondolom a srácok a port, ezért lassabban mennek, ez tök jó. Egy kis témázgatás. Héten kaptam egy hosszú telefonhívást, amiben részletezték, hogy mit nem jól csinálok. Alapvetően én nagyon jól viselem a kritikákat, kicsit jobban fáj, hogyha ismerősöm kritizál csúnyán érzelemből. De a lényeg, hogy én megpróbálom mindig feldolgozni és tanulni belőle, ha valamit rosszul csinálok. Az egyik kritika az, ami pont az enduroval kapcsolatos, hogy a csapat, a Samsung Crew, az SMC, az utcai amatőr stunter csapatként jött létre, a Superre tartnak a mintájára 2015-ben. 2014-ben alapították az SLS Hungary Supermoto csapatot, annak a tönkre menetele után következett, hogy ezt létrehozták. Azóta sok változáson esett keresztül ugyan az egész. Nem egyszerű fenntartani egy ilyen csapatot, pláne hogyha több ember dolgozik, több ember szerepel benne. Nincs ezzel semmi baj. Az eredeti alkotók körülbelül 3 évig bírták csinálni, olyan 18-as években. Aztán kellett valami megoldás, hogy hogyan maradhat tovább a dolog. 18-ba vettek be engem is, aztán én folytattam a munkát. Tessék, rám vársz? Csak néztem, hogy hol vagy. Thank you.
folytatásként itt vagyunk most éppen a Duna mellett. Megálló előtt fejeztem be azzal, hogy kaptam tanácsokat, kritikákat, hogy hogyan kellene csinálni a csatornát, igaz, ez mindig megkapom, hogy hogyan kellene csinálnom. Én megpróbálom jól kezelni és kivenni belőle a hasznos információt. Miért van ennyi endurós tartalom? Ez azért van, mert ugye én csinálom most ezt az egészet, úgymond az SMC-t, enyém a webshop, én vagyok vállalkozó. Így nagyon egyszerű a helyzet, minden rajtam keresztül megy, és mivel én endúrózok, így nyilvánvalóan abból van több tartalom. Úgyhogy kritika az mindig jön, az is igaz, hogy én elhiszem, hogy kintről másabb. Ez ugyanolyan, mint amikor a munkahelyen dolgozol, mondjuk raktárosként, szervizesként, tök mindegy milyen pozícióban, mint ahogy dolgozol, van időt gondolkodni azon, hogy mivel lehetne jobb a cég. Mit csinálhatna a főnök jobban, de valójában nem biztos, hogy ez tényleg alkalmazható, mert hogy azokon a dolgokon nem mente már át a vezetőség. Plusz az, hogy hány éve van az a cég, és ki tudja, hogy pontosan milyen fejlesztések történtek, milyen múltja van. És én így veszem, amikor nekem mondják, hogy mit hogy kellene csinálni, mint amikor egy munkahelyen elmondja egy nem vezető pozícióban lévő ember, hogy hogy kéne más csinálni. Én sem vagyok vezető a cégnél. Én is sokszor mondhatom, hogy ez rossz, az rossz. Vagy meghallgatja, ha nyitott füllel jár a vezető, vagy nem. Na most én is próbálok így hozzáállni. Meghallgatom a kritikákat, ha értelmes, felnőtt módon helyezik el. Tehát, hogyha szor vagy, na ezzel, ebből én nem tudok építeni. Viszont, hogyha valaki azt mondja, hogy leülünk, vagy leírja, vagy felhív, és azt mondja, hogy Attila, ezt rosszul csinálod, ez a live nem volt jó, az a videó nem jó, abban van egy hiba. Ez sima dolog, én nem fog megsértődni, mivel én ebből próbálok megélni részben. Így azt fogom mondani, hogy lehet igaza van, mert igazából más megsértődne, és az én helyzetemben gyakran azt csinálni fognál, letörölni az egészet a francba. Én is sokszor vagyok így, olyankor nem szoktam hozzányúlni 2-3 napig, hogy nehogy kárt legyek az egészben. Na hát sajnos nem tudom eljátszani, hogy én bevárom a többieket sajnos, mert én akkor meg tőlük maradok le, úgyhogy nem tudom merre kell menni. A másik, amit szeretek ebbe az endúrozgatásba, a természet. Eléggé természet és állatkedvelő vagyok, úgyhogy szeretek ilyen helyeken mászkálni. De persze nem úgy, hogy amit látjátok, én nem tépem az arcát értelmetlenül. Most a gáznak húzta a kezembe, mert rámentem egy gyökérre vagy egy fára. De én próbálom nem felzárázni a természetet, persze aki kijön motorozni, az nem így van ezzel, hanem kiengedik a gőzt, nem vagyunk egyformák. Majd még egy kicsit kenjem be a rendszámodat, ha lehet valahol. Majd kenjem már még a rendszámodra. Ez itt mi? És ezen hogy kell felmenni? De szép amúgy! Próbáljuk meg a könnyebbet először!
a szemüveg is, meg a kamera is. Gyors defektjavítást láthattunk. Ó, ez nagyon jó volt ez a bánya. Nekem bejött. Eszembe jutott még valami az enduro és hogy unalmas az enduro és a cross videó. Azt tudom erre mondani, hogy aki követi a csatornát, az azért azt nézze meg, hogy milyen címmel kerül ki videó. Ha ő nem szereti az enduro vlogokat, az bele van írva a címbe, ne nézze végig, én is tudok javasolni. Köszönöm segítségeteket, hogyha megnézitek a videókat, meg vesztek cuccokat. Nagyon kedvesek vagytok, máshogy nem is nagyon lehet támogatni. Ha unalmas egy videó, akkor elnézzétek, hogy egy szíves, és utána ne azt mondjátok, hogy rossz tartalmat gyártok, mert valakinek meg bejön. Tehát aki utcán motorozik, annak nem valószínű, hogy az enduro fog tetszeni. Nekem tetszik, mert hogy én nagyon megszeretem az endurót. Az egy másik kérdés. De ha nem tetszik egy videó, ha már az elején unjátok, akkor ne nézzétek tovább. Tankolás, kaka, pisi, kaja, rágó a számba, majd ezt kiköpöm. Aztán megyünk tovább. Pontosan nem tudom, hogy hova, mert nem vagyok helyi. Megyek utánuk. Gondolom, hogyha az ember belemegy egy ilyen porba, ha tetszik, ha nem, ha lemarad, ha nem, akkor is lassan kell menni, már most itt elibáksz valakit. Utána még mindig nehezebb menni az intenzívre. Itt annyival, hogy nem tudom, hogy a leggyorsabb atya, lehogy tudok. Szerintem itt fogunk kajálni, ez lesz a következő stop. Szóval igen, itt lesz a pihenő, legalább hamarabb kikapcsolom a kamerát, hogy ne látszódjanak a fejek. Majd folytatom. Megkajáltunk, a srácokat elengedtük, kicsit tele vannak már. Nincs ezzel semmi baj. Elmentek más irányba, és mi úgy döntöttük így hárman, hogy más úton megyünk.
kicsit ösvényesebb úton itt a víz mellett. Azért maradtam le a srácoktól, hogy ne kelljen végig takarnom a rendszámukat. Nyilván nem fogom belerakni ezt a rengeteg órát ebbe a pár perces videóba. Én alapvetően élveztem a napot, mert nem voltam még erre, nem motoroztam erre. Szokhattam a KTM-nek az újfajta kezelési módját, amit Márktól tanultam, meg Koritól is. De most főképp Márk az, aki nagyon sok mindent mutatott meg nekem. Nem voltak meg az alapok. És nagyon jó volt ez, hogy megmutatta, hogyan tudom szorítani a motort lábbal, hogy spitzbe állok, és közben folyamatosan szorítom, és tudok úgy menni, hogy nem kell félnem, kiszedi a kormányt a kezemből, a homok, bármi. Jó, hogy visszatettem a kézvédőt azért. Most, hogy így megpihentem, kajáltunk, citromos, alkoholmentes sör, szokásos. Visszajött az energia, mert elcsúsztunk az ebéddel, így délután 4 óra körül lehet az idő. Az a helyzet, hogy a napnak a nagy része az porfelhőben közlekedés volt főadó úton, ami nem mondja nekem senki, hogy az izgalmas tud lenni. Most ülök, azért ilyen furcsa hangom, akarok állni, csak félek, hogy leveri a shieldet egy ág. Hoppá! Kicsit belenéztem valamibe. Na, van kiút. Ne menjek bele úgy, hogyha nem lehet kimenni. Jó, mert nekik van telekom, vagy hogy hívják, nem telekom, hanem intercom. Aztán tudnak beszélni. Nekem csak követni kell őket. Megviccelnek a kiborult fák. Kicsit kár, hogy fel van áradva a Duna. Mert így nem tudunk a parton menni. Ez az ártér nem lesz egy gyerekjáték. Az igen. Nem viccelek, lehet ez lesz a legizgalmasabb része a napnak, a honpánya után. Jó, jól el van árasztva. Hogy ezt miért csinálod? Hogy vegyek fel az alapjáraton, lehet tényleg megfontolandó így, hogyha mindig lefullad. Vissza is érünk a helyszínre, ahol kipakoltuk a motorokat. Vágok belőle egy rövid videót bemutatólag, de ennyi lenne srácok, úgyhogy ha unalmas, ha nem, ha uncsi, akkor ne nézzétek meg, hogyha meg élvezitek, akkor nézzétek végig, és köszönöm, ha megnézitek. Szép napot, sziasztok!